Sziasztok! Ebben a videóban ezt a Volkswagen Pólót szeretném nektek bemutatni, ami eladó. Itt a két gyári kulcsa. A helyzetjelző az csak a videón vibrál a kamera miatt. Egyébként teljesen normálisan világít, nagyon szép. Az autót 2018-ban gyártották, októberben, és egy tulajdonos, aki a szalomba vásárolta, ő használta végig. Most van 115 000 kilométer az autóban. És az a szerencse, hogy ő főként egyedül használta az autót. Tehát csak a vezetőülésben ült, többi ülésben soha nem ült senki. Nagyon szép állapotú. Nézzük meg belülről is. Ugye a hátsó ablakok is elektronikusan felhúzhatóak. Hibátlan állapotúak az ülések, nagyon szépek. És egyébként bőven el lehet férni hátul is. Nézzük meg a csomagtartót. Ugye ez nem egy kombi, de úgy gondolom, hogy minden befér, aminek be kell egy vásárlás során. Azért így sok minden befér, és elő lehet dönteni az üléseket, és akkor akár bútor, vagy bármi, ami szükséges. Itt is benézünk. Az autó nem nagy, de hátul is, meg elől is van tartó italoknak, illetve itt középen is. Szóval bőven el lehet férni. Egyébként elég tágas belülről. Nem tűnik fel, hogy ez egy pici autó. Van kesztyűtartó, és itt van a leírása. És akkor nézzük meg a vezetőülést is. Ugye itt állítható mindegyik ablak, a tükör is elektronikusan állítható és fűthető. Be lehet zárni az autót, hogyha gyerek van hátul, ne tudják kinyitni belülről. Nagyon szép a műszerfala. Van benne klíma, USB csatlakozó, itt telefont, bármit be lehet tenni. Itt kikapcsolható a start-stop,
az 5 sebességes váltó, parkoló radar van benne elől-hátul, kézifék, ugye itt a szivagyújtó, nem dohányzó volt az autó, és mindjárt adok rá gyújtást. Itt látható, hogy szép bőrkormányunk van, állítható a hang, illetve a menüt, lehet a középső menüt állítani. Be is indítom. Nagyon szép hangja van. Ott látható a kilométer is, a műszerfal. Mutatja az olajhőmérsékletet is. Nagyon nagy előny ennek az autónak, hogy a fogyasztása nagyon-nagyon alacsony. Ugye van rádió, rá lehet csatlakoztatni a telefont Bluetooth-on keresztül, ki lehet hangosítani a zenét. Van guminyomás ellenőrző rendszer, hogyha alacsony lenne a nyomás, akkor azt jelzi. És itt lehet állítgatni. Sebességkorlátozó mód van rajta. Itt látható, hogy intelligens mód is van rajta, szóval nem kell. Ha eső van, akkor magától tudja állítani az ablaktörlő sebességét. Ugye automata fényszóró kapcsolás is van. Ez nagyon előnyös tud lenni. Ami még van benne, és nagyon-nagyon jó, ugye az a első-hátsó radar. Ugye szól is, meg látszik a kijelzőn, hogyha közeledünk valamihez. És van benne vészfék asszisztens, hogyha valaki előttünk tötymörög, és valami miatt nem vennénk észre, akkor az autó magától is fékez egyet. Ilyen baleset megelőző rendszer. Nézzük meg a motort is. Nagyon szépen jár. És az autó végig a márka szervizben volt szervizelve, méghozzá sűrűbben, mint a gyári előírás. A szervizbejegyzéseket meg is mutatom, ez a szakszerviztől lett kikérve, ott a pecsétje és az aláírásuk is. Itt volt az első. Második. Harmadik. Negyedik. Tehát a legutolsó, az márciusban volt elvégezve, a gyújtógyártyákat is cseréltek, mondhatni friss szervizzel. És amit még nem mutattam, hogy zsírúj gumikat kapott az autó. Teljesen új első-hátsó nyári gumi van az autón. Ugye itt a városban nagyon ideális, mert parkolás nagyon egyszerű vele. Ugye a radarnak is köszönhetően, meg a mérete miatt is. Amikor elsőnek beleültem, akkor nagyon-nagyon tetszett, hogy nagyon fordulékony. Én nagyobb autókhoz szoktam. Ez se perc alatt megfordul egy nagyon kicsi helyen is. Könnyű vezetni,
és a fogyasztása is elég jó, nyilván ez vezetés függő, de akár ilyen 4,5-5 literre is el lehet járni, akár már itt a városban is, országúton pedig a 4,5-4 liter az simán tartható. Ha megtetszett ez a kis autó, ez a szuper kis póló, akkor keresd nyugodtan,